Oda videó. Tehát itt vagyunk az első. Na kicsi pankánk, itt vagyunk. Kb. Fél órája sikerült összeszednünk egymást. És nagyon szeretünk. Szia Panka! Mármint Manó. Szóval ez Párizs. Az Eiffel torony tetejéből. Várja, itt van egy kosz az ablaküvegen. Roxy, és utána portizunk egy nagyot. Átreméljük. Próbálunk előre haladni, de hát nem nagyon sikerrel járunk, na mindegy. Nem nagyon sikerrel járunk. Lizi magyarul se beszél már. Megint Roxy. Na megpróbáljuk magad levideózni. Sziasztok! Szóval csókoltatunk Panka. Puszi, puszi.